jármű haladt kettő utassal a Sóstói út és Északi körút kereszteződése felé. Nemrégiben ugyebár megkezdődött a tanítás minden iskolában, és ilyenkor nagyon sok tanulót láthatunk az utcákon. Ez a mai nap sincs másképpen, ám ez a nap mégsem a megszokott. Egy fiatal lány szeretne átkelni a zebrán a zöld jelzésen. De egy gépkocsi a piros jelzést figyelmen kívül hagyva nagy sebességgel hajt bele a kereszteződésbe, a fiatal lány magával sodorva, majd ezt követően nekiütközik egy jelzőlámpa oszlopnak. Az első arra haladó autós megállt, kiszállt és felméri a helyzetet. Fontos megemlíteni, hogy az első teendőnk ilyenkor a helyszín biztonságának felmérése. Hogyha valamilyen veszélyhelyzet áll fenn, akkor azt mérlegelve és felmérve kell cselekedni. Majd ez a hölgy hívni fogja a mentőket a 104-es telefonszámon. Nagyon fontos odafigyelni a mentőhívás szabályaira. Jelen esetben én fogom betölteni a diszpécser szerepét a mentőszolgálatnál. Halló, mentők! Jó napot kívánok! Egy balesetet szeretnék bejelenteni. Hol történt ez a baleset? Sóstói út 2-4-nél a főiskola előtt. Hány sérült van a helyszínen? 3 sérültet láttam. Értem, mikor történt? Ez most ebben a pillanatban, és az egyik hölgynek nagyon spriccel a vér a kezéből, és nagyon sápad. A kislány csak fekszik ott, és sír, és nem tudom, mit csináljak. Segítsen! Oda kellene menni mindenképpen, és azt a vérzést leszorítani. Beszorult, sérült, van-e a helyszínen? Műszaki mentés szükséges-e? Szerintem szükséges lesz. Rendben van, mentő tűzoltóságot fogom küldeni a mentőkkel együtt. Hány sérült van, akkor pontosan még egyszer ezt mondanám? 3 sérült, és az egyik abszolút nem reagál. Falfehér az arca, és nem szól hozzám, nem reagál. Rendben van, küldöm a mentőket. Egy névet kérnék azért, hogy Bákalotai Diana vagyok. És egy telefonszámot 0630 891 94 40. Rendben van, küldöm a mentőket. Köszönöm, viszont. A telefonbeszélgetés alatt újabb kocsi érkezik a helyszínre. 2 utasra kiszáll és odasiet az anyósülésen ülő eszméletlen lányhoz. A hölgynek alkari artériás vérzése van, mely szintén életveszélyes lehet, ezért a gyors beavatkozás itt is fontos. Elsődleges teendő, hogy a felkar artériáját erősen a felkarcsonthoz nyomjuk és a szív fölé emeljük, ezáltal gátoljuk a vér továbbhaladását az alkar felé. Ezt követően majd artériás nyomókötést fognak felhelyezni az elsősegélynyújtók, ami a következőkből áll. Steril gézgombóc a sebbe, mullap, steril gézgombóc, körkörös pólyamenetek erősen meghúzva. Nagyon fontos, hogy átvérzett kötés sohasem veszünk le, csak is rákötünk. A sérültet Rautek-féle műfogással mentették ki a kocsiból, majd stabil alapra helyezték, lábát meg fogják emelni, és a mentőegység kiérkezéséig megfigyelik. Állát kiemeljük, úgynevezett Esmark-Heiber-féle műfogással, ugye ezáltal megelőzve a fulladás veszélyét. A kezén található még 2 sérülés, amit a üveg okozott, erre steril fedőkötést fognak helyezni majd az elsősegélynyújtók. Míg a lány ellátása folyik, egy újabb gépkocsi érkezik a helyszínre, újabb 2 elsősegélynyújtóval, akik a földön fekvő sérült kislányhoz sietnek. A sérülést igyekezzünk fedni, lehetőség szerint steril anyaggal. Minden elsősegélynyújtó doboz alapvető felszerelése a steril kötszer. A sérült végtagot vagy testrészt a talált pozícióban bármely elérhető eszközzel rögzíteni kell. Legyünk kreatívak, a rögzítésre megfelel egy síbot, egy fadarab vagy bármely más merev eszköz. Az érintett végtag mozgatása nagyon fájdalmas, vagy korlátozottan lehetséges, esetleg a sérült nem is képes azt mozgatni. Nagyobb fokú törés esetén már megtekintéskor feltűnhet a deformitást. Itt a hölgynek egy nyílt lábszár törése van, az elsősegélynyújtók ellátják őt. A mentők kiérkezéséig nagyon fontos, hogy ne hagyják magára a sérültet, és ne mozgassák a sérült testrészt. Található még egy orrsérülés a sérültön, ezt parintyakötéssel fogják majd ellátni az elsősegélynyújtók. Majd újabb elsősegélynyújtók érkeznek ismételten a helyszínre, és oda mennek a gépkocsi sofőrjéhez. A férfi zavart, nem tudja, mi történt. Bal szeme körül egy bevérzést láthatunk, egy úgynevezett pápaszem hematómát, a kocsiból ki fogják emelni, ezt majd láthatják. Ez az előső koponya alapi törés tünete. Valamint látunk még a homlokán egy metszett sebet, ami kb. 10 cm, és a kezén is található üveg okozta sérülés, ugyanis a karambol, tehát a baleset során megsérült az üveg az autóban, és ez elvágta a sérült kezét. Ellátás során nagyon fontos teendők. Rautek-féle műfogással kimentették őt az autóból, lefektetik, majd sapkakötéssel fogják fedni a sebét. Hanyat fektetik, fejét kicsit megemelik, és ugyanúgy a mentőegység kiérkezéséig figyelik őt. Míg az ellátások folytak, értesítették az elütött kislány édesanyját, aki most érkezett a baleset helyszínére.
A látvány őt annyira megrémisztette, hogy minden előjel nélkül a földre rogyott. 2 bámészkodó katasztrófa turista lépett gyorsan oda hozzá, és alapos vizsgálat után megállapítják, hogy hirtelen szívhalál állt be a hölgynél, és megkezdik az újraélesztést. Az újraélesztés lépéseit mondanám el. Az első nagyon fontos a helyszín biztonságának megítélése, tehát fel kell mérnünk ugyanúgy a veszélyforrásokat, lehet esetleg áramütés, tűz, bármi ilyen dolog. Megrázzák a sérült vállait, illetve megszólítják, ugye nem reagál, segítséget kérnek, vizsgálják a légzést. A fejét hátrahajtjuk, a fülünket a sérült orrára hajtjuk, így halljuk, hogy vesz-e levegőt vagy sem. A mellkasát figyeljük, illetve ha lélegzik, akkor azt érzem. Ezt a vizsgálatot 3-as érzékelésnek hívjuk, tehát érzem, látom és hallom. A vizsgálatot legalább 10 másodpercig kell végezni, hogyha ez idő alatt nincs minimum 2 légzőmozgás, és a segélykiáltásra nem jött oda senki, haladéktalanul mentőt kell hívni, ugye ez már megtörtént. Mentőhívás a következő lépés, és hogyha van AED a közelben, akkor azt kérjük. Nyíregyházán, itt a Városházán is található AED, valamint a Zrínyi Ilona gimnáziumban, a Korzó bevásárlóközpontban, a Plázában, a Nyíregyházi főiskolán is találhatunk félautomata defibrillátorokat a PAR programnak, illetve a YES programnak köszönhetően, amiben ugye a YES programban a Debreceni Egyetem egészségügyi kar hallgatói és oktatói is részt vesznek. Mellkas kompressziók elkezdése. 2 kézfejünket az ujjainknál fogva átkulcsoljuk, alul lévő tenyerünknek párnás részét a mellkas középvonalába, a szedcsont alsó harmadára helyezzük, körülbelül ez a férfi mellbimbókkal van egy vonalban. Ezt követően elkezdjük a mellkas lenyomását. Körülbelül a mellkas keresztmetszetének 1/3-áig, tehát ez egy átlagos férfi esetén 4-5 cm mélységet jelent. A lenyomások üteme 100 per perc legyen. És egyszerre 30 ilyen mellkas kompressziót végezünk, ez nagyon fontos. A következő, tehát a 7. lépés az, hogy végezzünk 2 befúvást. A fejét hátrahajtjuk, orrát befogjuk, szájára mullapot helyezünk. Fontos, hogy figyeljük a mellkas kitérését minden befúvás után. És nagyon fontos, hogy folytassuk az újraélesztést a 32 arányú kompresszió befúvással, és ezt addig kell végezni, ameddig ki nem érkeznek a mentők, vagy defibrillátor nem érkezik a helyszínre, vagy ugye el nem fáradunk, ezért nagyon fontos, hogy 2 percenként történjen egy csere az elsősegélynyújtók között. Beszélnék még az újraélesztés hibáiról. Tehát van, amikor a lenyomás túl mély, túl felületes, túl gyors vagy túl lassú. Gyakori és súlyos hiba, hogyha nem szilárd felületen végezzük az újraélesztést, tehát egy ágyban vagy bárhol. Nagyon fontos, hogy mindig szilárd felületre kell helyezni a sérültet, illetve beteget. Lélegeztetésnél hiba a túl sok vagy túl kevés befújás, hogyha mellé megy, vagy nem megfelelően hátrahajtott fejnél lélegeztetünk, vagy hirtelen befúvásnál a gyomorba áramlik ugye a levegő. Azonban azt se felejtsük el, hogy a legnagyobb hibát akkor követjük el, hogyha el sem kezdjük az újraélesztést, hisz ebben az esetben lehetőséget sem biztosítunk a keringés rendezésére. És úgy hallom, hogy meg fognak érkezni a mentők hamarosan. És át fogják venni a sérülteket. Az újraélesztés sikeres volt egyébként. A mentők megfigyelésre a József András kórházba fogják szállítani a sérültet a sürgősségi osztályra, és ott megfigyelik. Mindannyiunk nevében szeretném megköszönni a figyelmet, és átadnám a szót Szeresné Árokszlási Andrea tanárnőnek. Ezzel tulajdonképpen a mentési bemutatónk befejeződik. Természetesen az összes beteget elszállítja az Országos Mentőszolgálat. Köszönjük szépen a figyelmet, és nagy szeretettel várunk mindenkit a sátrunkba az elsősegélynyújtás oktatására. Köszönjük szépen! Köszönöm a hallgatóknak a munkáját!